Megáldották a kálóseméni gazdák által süttetett új kenyeret szombat délelőtt, melyekből aztán többen is kaptak. A református kápolna előtt tartott Isten tisztelet után az önkormányzati ünnepségen Belica László polgármester a történelmi kálai család megjelent leszármazottait köszöntötte. A település vezetője kihangsúlyozta, a helyiek és a községbe visszatérők tavaly nem ünnepelhettek közösen, így idén még felemelőbb az együttlét, amelyet számos program színesített a hosszú hétvégén. Kétnapos rendezvényen készülöttünk a ide látogatók számára. Hagyományainknak megfelelően a délelőttöt mindig itt kezdjük a kápolna előtt, ahol hálát adunk az új kenyérért. Itt egy református istentisztelet keretein belül, és ezt követően ökumenikusan megoldották a történelmi egyháza képviselői az új kenyeret. Ezt követően szabad programok állnak rendelkezésre a Kálai Kúria parkjában. Délután folyamán Kálai Szandersz Andrást tudnám kiemelni, aki a kálai család kapcsolata az ugye nyilvánvaló mindenki számára, így valahol haza is tért ide a művész úr, illetőleg az es folyamán Cosmix élőkoncerttel várjuk az ide látogatókat, valamint a Kálai Kúria parkjában egyéb kiszolgáló létesítmények állnak rendelkezésre, valamint a Kálai Kúria is természetesen nyitva van, tehát a múzeum látogatható ingyenesen. Az ünnepségen díszpolgári címeket is kiosztottak. Az elismerést Virbász János helyi vállalkozó, Pap Tibor a Nyíregyházi Egyházmegyei jelenlegi főhelynöke és Lipcsei Miklósné nyugalmazott pedagógus kapta. Férjéről a rendszerváltás követően a települést vezető Lipcsei Miklósról elnevezett emlékdíjat Pap Anna kapta meg. Az 5 év alapított címet első generációs friss diplomás fiataloknak adják át. Budapesten végeztem a Károli Gáspár Református Egyetem keleti nyelvek és kultúrák alapszak japán szakirányán, és nagy örömmel tölt el ez a díj, hogy a szülőfalum is elismerte a tevékenységemet. Simon Miklós országgyűlési képviselő arról beszélt, Kálósemén a választókerület legkülönlegesebb történelmi jelentőséggel bíró települése. A politikus elmondta, a felújított Kálai Kúriának köszönhetően ma már nagyon jelentős turisztikai vonzereje van a településnek. Hozzátette, a fejlesztések akár arra is lehetőséget nyithatnak, hogy Nyírbogát után a következő években Kálósemjén is városi rangra emelkedjen. Piac létesült a településen, egy új bölcsőde épül, reményeink szerint hamarosan átadásra kerül, és elindult a kerékpárút építése, ami egy nagy problémát fog szerintem megoldani a településen. Javul a közlekedés biztonság, mind a gépjárművel közlekedők, mind pedig a kerékpárral közlekedők biztonságosabban közlekedhetnek a 49-11-es főúton. És ezen kívül még rengeteg olyan kisebb fejlesztés és szolgálja a település lakosságát, ami az itt élők közérzetét javítja. Ilyen például az iskolának a rendbetétele, új konyhát adtunk át, kondiparkot, sportpályát építettünk. Szombaton egy új könyvet is felavattak Kálósemjéni életképek címmel. Az elmúlt 100 év eseményeit felölelő kötetet bevezető áron vásárolhatták meg a kilátogatók a Kálai Kúria udvarán felállított regisztrációs sátornál.